gyakran keseredik el, hiszen pedagógus, és ezért az ág is húzza. Mi a különbség a pedofil és a pedagógus között, hogy a pedofilokkal legalább néha foglalkozik az állam? A szerző most éppen ezért egy magániskolába kalauzol minket, amely a felnőtt oktatás terén próbálkozik, kikapcsolva a rendszer két legzavaróbb elemét, az államot és a gyermekeket. Írását előadja ősbemutató jelleggel maga a szerző. Csumika mindenkinek, én Tóth Gábor vagyok, becenevem Tóci. Én vagyok ennek a vállalkozói általános iskolának a igazgatója, telemarketingese és kommunikációs accounting operations menedzsere. Ti is lehettek ilyen sikeres vállalkozók vagy sztárok, mert iskolánk a életre nevel, köcsög. Jelmondatunk Győzikétől ered, és így szól. A élet az tök máitendik. A mai első órán itt így lesz, aztán lesz tornaóra Norbival, meg lesz számítástechnika, aminek a mai anyaga a csajok a PC-n, vagy matyizás az internet előtt. Történelem órán ma az Árkádházi királyok lesz a téma. Idegen nyelvi órán pedig a magyar nyelvvel foglalkozunk, mert azt mondták, hogy az kell. Jó van, már kibírjátok, ne sírjon a szátok széle, kisköcsögök. Folyjon a nyálatok, énekórán megtanuljuk a Bumba fejbe című slágert, oké? No, nem kell rinyálni itt, jó van, meg játék is lesz. Vegyél részt a utolsó órán, és megnyerheted a iskolánk ajándékát, amely nem más, mint ez a szép mobiltelcsi kamerával, 80 millió színes kijelzővel és egy 600-as mergyóval. Na, királyköcsögök! A étkeztetés az havi 2000 forintért továbbra is ingyenes. Ja, és figyeljél! Osztálykirándulásra a Tesco-ba megyünk 2 napra. Nem kell hozni semmit, ott mindent lehet kapni akcióssal. És ha én is ott vagyok, akkor nekem ingyen is odaadják, mert ütök. Ja, erről jut eszembe. Tegye fel a kezét az, aki lőtt már emberre. Ez azért fontos, mert azok, akik már haladók, azokkal kimegyünk ide a környékre, van egy szép erdei prisztás, és lehet lőni a fenyőre. Megjelenés alkalomhoz illően, ünneplő piercing, izompóló, mobil a nyakba, meg izé. Na, figyeljé! Akkor ennyit a évnyitóról. El is kezdenénk akkor a oktatást. Figyelj! Nézzük az első feladatot. Ki kéne számolni egy háromszög külső szögeinek a összegét. A belsőt nem kell. Hogy mi? Azért, mert újabban csak a külső a fontos, érted? Nem nézze tévét, köcsög? Inkább nézzünk egy másik feladatot. Ez egy szöveges matek példa. Oké, figyelj! Miló mellózik. Sziszi és Fuszi Évit keresik, míg Attila és Lulu együtt vannak a villába. Kérdés, hány centi hosszú Miló gerendája, ha ismerjük Mónika pinkódját? Na, mit tudunk? Mit tudunk akkor? Hogy Nóci Jucival kukolja Cunci Nunciát, igaz? Ki tudja a megoldást? BB Évi, VB Laci PP verlek, nénéd, nézzé, elkezdett gondolkodni. A hülye vagy te? Nekünk már nem kell gondolkodni, mert mi már értelmiségiek vagyunk, köcsög. Ne dumáljál vissza! Csavargyárba anyázzál, jó van? Bazzeg, elment az idő. Mindjárt kicsöngetnek nekem egy milkót. Föladom a házit, figyeljék. Egy BMW-s elindul A-ból B-be. Ugyanakkor egy mergyós elindul B-ből A-ba. Hogyan jutnak el A-ba, illetve B-be, ha egyikük se ismeri a betűket? Szorgalmi feladat, szépen otthon mindenki körberajzolja a legjobb haverját. Na, akkor ennyi órának vége, délután lesz lakásmafia szakkör,
Request for Service Manager fakultáció meg szerdán 2-től. Megyek, lesmirglizem a titkárnőt, aztán meg ki kell cserélni a kártyámat. Nekem se a legyek hordják össze, csumika!